Sziasztok, ez a harmadik napom. Most ez egy más peca, addig csorogtunk, dobtuk a harcsát, majd videókkal látjátok az eredményt, végül is egy érdemleges, az egyik csak fotó, mert hát ugye kicsi volt, az nem lehet spécizni. És megpróbálom megmutatni ezzel a kamerával, hogy a mai pecának mi is a lényege. A Miska fokról folyik ki a víz, és szerencsére megindult kifele, ez ilyenkor mindig nagyon jó peca. Nincs túl sok rablás, csak egy-kettő, de várjatok, majd mutatom. És elindultunk, és a balén üti vágja, és abba bízok, hogy süllő is, meg harcsa is, mert ugye a Tisza még zavaros, és onnan meg a tiszta víz folyik ki. Ez nagyon-nagyon jó szokott lenni, de talán ez hétvégére vagy jövő héten lesz az igazi. Úgyhogy majd látjuk. Fogjuk természetesen, ha hal van, akkor meg azt is meglátjuk, de az korán sem biztos, hogy az is lesz. Úgyhogy nagyon jó lenne, ha halal jelenkezni, hát majd látjuk. Csajcsaj! Nagyon nehéz bedobni, mert a fák benyúlnak. Lássuk, nagyon gyorsan jön kifelé a víz, tehát ugye szembe kellene tekerni a woblert, és nehéz jól mozgatni. Inkább az, hogy elég meg is értél, hogy nem ezerre tekeri az ember, csak meg. Már az volt, hogy ma megyek haza, meg helyesebben haza is megyek, csak Szöcske hívott, ugye a tegnapi 30-as harcsa után, nem megyünk ma ki, aztán kimegyünk, úgyhogy mert tényleg ez a nagy fület idő, hát őket is nyomja, nem csak minket. Ők azt hittem, hogy oda nyújt, és ízlében hátra fognánk valamit. Nem volt nagy kis balint, de megfogtam. Majdnem feldobtam a fára, egy picit megállítottam, jó helyre csobbolt. Kis balint volt. Itt van az első halom, elkezdett zuhogni az eső, és elkezdtem elpakolni, ahogy a kamerát el kellett rakjam. Aztán egy bálint szerintem, aha, ott is vagyok, hogy nem tudom, hogy látszik-e. És egy balin az ugye oda is vert, csak hát az a baj, hogy ugye nem is csúnya balin. Úgyhogy itt vagyunk. Ajaj, vélezik, a kutya fája, hát ezt el se hiszem, komolyan mondom. El se hiszem, a kis hülye úgy betorkozta. A fűbe megy ki, és a fűbe. Hát szép van, bassza meg. Csak nem örülünk a sérülésnek. Ott van. Bassza meg a kutya. Ott van, szép balin. Jó balin, csak a kutya fáj a balinnak. Na jó.
megjön a túl. Megkopintotta, ahogy a zavaros, ahogy összefolyik a zavaros. Nem tudom, ebből mi fog látszani. Hopp, meg be is lazulok, meg el is megyek. Hát a balinok verik ugye a vizet, de hát mindennek örülünk, tehát most nehogy azt higgyétek, mert hát végül is balinozunk. Ez a második, úgyhogy beszartok. Á, óriási a felvétel, mint általában. Aj, ne menj el, ne menj el. Figyeljetek, ki is hányta a meg félig emésztes necit. Hát ezt megmutatom, elájultok. Figyelj, és megakadt a horgon a kihányt megrágott. Na várjatok. Bocsánat a félpuciskodásért, de levettem, hogy egy kicsit napozok, már mondom, ha kint vagyok. Aztán a napozás az egy kicsit elmaradt, mert a felhőnek meg pont bejött, aztán dobok párat, erre jött egy bálint megint. Annyi van, hogy fonott volt fent, egy kicsit vastagnak találtam, és felraktam nanót, persze nem ezért vert oda, hanem túl a jó helyre dobtam. És ez kicsit jobb, mint az előbbi kicsi volt, aztán látjuk, látjuk. És fordította a csónakot, mert onnan jön ki a miskáról, és próbálom ide a csónaknak erre az oldalára, hogy lássátok. Persze, hát ő megy a mederbe, szépen ő oda dolgozik. És ott bent olyan jól rabolgatnak, csak mondom, hát mondom, hiába rabolgatnak ott bent, mondom, itt kellene. Na, úgyhogy ő az, nem csúnya a jószág. Mindjárt megnézzük közelebbről is, most már nem akarom bántani jobban. Elnézést, de hát mindent a technikáért. Egyébként kint állnak a fűbe, érdekes. És hogyha teljesen bedobom a fűcsomóba, a zsebembe beindult a másik kamera is, mindegy. Kidobom a fűbe, akkor ott egyből oda vernek. Kicsit át kell levegőztetnem, mert azért, na,